Sziasztok ismét. Na, most így nem tudom, hogy gondoltam. 8%-on vagyok addig. Hát, nyomok egy videót, amíg 8%-on vagyok. Ugye, most mondtam el, hogy 8%-on vagyok. Videót 2%-ig szeretném csinálni. 2%-nál csak leállítom a videót. Tehát az most pár perces videó lesz, nem lesz annyira hosszú, csak úgy, és nyomok egy videót, úgy döntöttem. Be is jöttem. Töltő. Csak most én sem tudom felrakni, majd 2%-nál felrakom. Sőt, most felrakom, most, és akkor hosszabb lesz a live, mert ott, amikor töltöm van, bírok live-ozni, már nincsen meg az feliratkozó, hogy live-ozni nem tudok. De mindegy, majd a karatés után hát, ha jön feliratkozó, mert azért az elég durva lesz, na mindegy. Na. Szóval itt vagytok, remélem itt vagytok. Most leültem egy kicsikét. Most ülök. Töltöm a telom is, hogy látjátok, hogy oda be van dugva. Telom, mintha itt ülök a széken. És ja. Hát. Akkor, ha amennyien tudtok, nyugodtan jöjjetek el, mert mindig 8%-on vagyok amúgy, mert az internet lassan merül. Ha akartok, akkor nyugodtan eljöhettek. Itt lesz Kalocsán, ott van egy benzingút. Ott van, tudjátok, van ott itt Kalocsán a Kalocsa Center, ahol van a Kik, meg az ilyenek. Ott előtte elkanyarodtok, és akkor ott mentek tovább, ott van egy benzingút, és annál a következő kapuba van, és ott majd bírtok bejönni a docsóba, és oda még ingyenes a jegy. Szeptemberig ingyenes a jegy. Úgyhogy most gyertek, ha akartok, mindenféle béleség. Ja, úgyhogy gyertek nyugodtan. Én ott leszek, mert egy szerdán ott leszek holnap. Fel fogjuk robbantani, úgy ki foglak titeket karatézni. Ja, és majd még mindig 8%-on vagy, mert töltőn van a telefonom, és akkor nem merül. Jó, de akkor még nem tudom mennyi idős lesz a videó, akkor csak így videózok egy kicsit, beszélek hozzátok. Úgy, hát, meglátjuk, mi lesz ebből a karatéból. Ja, és ahhoz a videómhoz, amiben nem belekezdtem ebbe a karatéba. Egyfolytában vértekezek azóta. Abba azért nem tettem alá zenét, mert hát elcsúszott a zene, de majd meglátjuk, hogy lesz rajta. Nem ígérem, majdnem le is eltettem a telefonomat, mindegy. Hát így szerintem ilyen 10 perces lesz a live, most már 5 percnél live. Nem tudok live-olni, csak videózni. A videó ilyen 5 perces lesz. Azt akkor nem csak a shortsaim jövőnek, hanem akkor a videómból is kijön a 4. szám.
És ja. Amúgy, ja. Ezt megint elmondom ebbe a videómba is. Most van 5 percnél amúgy. 5 perc 24 másodpercnél. Most az van, hogy ugye, hogyha valamit így akartok írni a kommentembe, van már 3-4 videóm, amin van komment, és ha akartok valamit írni a kommentbe, akkor azt abba a videóba írjátok, ahol találtok kommentbe, mert nem mindegyik videóban van komment. Most vagyunk kereken a 6. percnél, még 4 perces lesz a live, aztán utána meg ki kell néhány videót törölnöm. Mert most ugye szerdán lesz a karatés videó, és onnantól legközelebb már csak a kiskumajsai videó lesz. Az 1 hét múlva lesz. Úgyhogy most ugye csütörtöktől jönnek a németek vasárnapig, és akkor 3 napon keresztül képzeljétek el, bulizni fogunk menni, nem úgy, hanem hogy csütörtökön megjönnek, csütörtök este Drágszélen buli, pénteken este Iskén buli, szombaton falunap Miskén, vasárnap ilyen svéd asztalos kaja, azt mennek az a németek igazából. Úgyhogy akkor majd nem bírok videózni, mert a németeket majd meglátom, mert ha lesz időm, akkor nyilván videózok. De ha nem lesz, akkor most már tudjátok miért. Minden 8 percnél van a live, még kell hozzá. Igen, nézem, hogy másodperc, mert megvárom, amíg 30-ra vált. Igen, még kell a 8 perc, hát úgy. De már 40 nem van, mindjárt nem. Még kell hozzá 10 másodperc. Hogy 8 percén leszünk. Most vagyunk 8 perc, ha még 2 perc kell. Úgy leállítsam ezt a videót, úgyhogy majd lassan elköszönök, de együnk előre a medve bőréből, mert ki tudja, lehet 1 órás videót, nem csinálok annyit. Akkor ma is igyekszek még, ha tudok videót csinálni. Úgyhogy, ja, már Hey, bro! Szóval, na, mindjárt 9 percnél vagyunk. 9 perc, 50 másodpercben elköszönök, 1 perc múlva, pont kereken 1 perc. És akkor majd elköszönök tőletek. Úgyhogy 50 másodperc, még 1 percig mehet még a videózás. Aztán akkor 10 perces videó lesz. Azt akkor felteszem YouTube-ra. Igen. Na. Amúgy most voltam fodrászni, azt már mennyire megnőtt a hajam, de atya úristen, ilyen létezik? Itt oldal még teljesen kicsi. Nézzétek meg, itt az oldala a hajamnak. Mondjuk nem csodálkozom. Ez az oldala. És a teteje ahhoz képest mekkora nagy lett már. Nekem a teteje nagyon gyors, mert belelóg a szemembe konkrétan. Már alig látok, na mindegy. Lassan majd ismét el kell menni. Na sziasztok srácok, meg lett a 10 perc.